Egyszer voltam, hol nem voltam, irinyó-pirinyó gondolat voltam. Családunk fájának ágánbogán, fénylő arany levelet hoztam. Családunknak ezer ága, történetek szájról szájra, tanítgat majd ágról ágra, bölcsességük, balgaságuk, varázsfája. Mindjárt meglátod a varázsfán családunk történeteit. Borka és a varázsruha. Borka fél a sötétben. Mindenki a helyén. Zorka, mi legyen ma az esti mese? A kis nyuszi, aki félt a sötétben. Hát jó, legyen az, bár én már nem félek a sötétben. Hát, már én se. Jaj, semmi baj, az csak... Papa, mesélj a félős kis nyuszit. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy nagyon pici, nagyon bátor kis nyuszi, aki semmitől sem félt. Csak a sötéttől. Ez a kis nyuszi nagyon kíváncsi is volt. Szerette volna megnézni a csillagos eget. Éjszakát, Lince! Szép álmokat, Villő! Aludj jól, mama! Jó ét, picúr! Puszi, papa! Papa, szomjas vagyok! Porka! Most már alvás! Bogarak. Megtanultam énekelni, csukott szájjal kiflit enni, szép ruhában járni kelni, gyurma kígyót hengergetni. De azt nem mondta meg senki, hogyan kell a sötétben bátornak lenni. Gábor, félek a nagy fekete szörnytől. Aludj, Tomi, nincsenek nagy fekete szörnyek. Játod a gyerekevő ujjás fejét a szekrény tetején? Az óriás fej a szekrény tetején, a focilabdám. Focizásra való, nem eszik óvodásokat. Nyolj! Na ide figyelj! Szia! Én vagyok a kis nyuszi. Szia, nyuszi! Én pedig a nagy ronda farkas! Látod? Ahogy közelítem, úgy egyre nagyobb lesz az árnyék. Ahogy távolítom, úgy egyre kisebb. A farkas egyre nagyobb lesz. És egyre félelmetesebb. És most ham, bekap. Ham. Csiki. Na, ideje aludnunk, pupák. Holnap foci meccs sem lesz. És ha mégis megesz. Ne izgulj, pupák. Vészhelyzetre itt ez a varázskavics. Nekem is van egy a párnám alatt. Ez tuti megvéd. Vigyázz rá! Milyen vicces ez a Gábor nagybácsi. Láttam lepkét, selyemszárnyat, csillagot az égen százat, fogtam békát, csúszós hátat, sikoltottam óriásat. Na, ezt itt összeforrasztom, és kész is.
gyerek Lárika, próbáld ki. Itt kell felkattintani. Jaj, de jó, nagypapa. De szépen világít. Nagyon ügyes vagy. Klárika, ez mostantól a tiéd. Anyuka azt mondta nekem, hogy te félsz a sötétben. Meglátod? Ennek a lámpácskának a fénye elűzi a sötétet és a félelmedet is. Így inni. Hus vége. És persze most, hogy már iskolás leszel, olvasni is tudsz a fényénél este. Ez a kis őrangyal pedig vigyázni fog rád. Köszönöm! Amíg alszom, vigyázz rám, vigyázz az én szüleimre, az én jó nagyszüleimre, dédszüleimre, keresztszüleimre, és az én jó testvéreimre. Holnap majd újra fel kell, csókolhassuk egymás reggel. Amen. Süni, mit gondolsz? Én is kaphatok egy éjjeli lámpát, mint Klárika nagynéni? Mama, éjszaka rosszat álmodtam, és kiabáltam, és féltem. Szegény kicsim, várj csak. Papa, vegyél nekem egy éjjeli lámpát. Léci, léci, léci. Ez az őrangyal vigyázott rám kislánykoromban. Na hát, te is féltél, amikor kicsi voltál. Bizony. Köszi, mama. Ha jó szívű, ha irigy voltam, ha félős, ha bátor voltam, ha magamban, ha mással voltam, mindig varázsvált voltam.